Dicsértessék, robogózunk. Kívé sport kínai ócskavas. Na, történt az eset a gazdája elmondása alapján, hogy fogta magát az a kis Robi, és egyszer csak elkezdte kilövöldözni a fogyasztókat, tehát magyarul az izzókat, előről, hátulról, hol előről lőtte ki, hol hátulról, és ugye ahelyett, hogy szerelőhöz fordult volna, magához kapta a számítógépét, ugye a Google segítségével beírta, hogy Kívé fórum, és oda beillesztett egy mondatot, hogy kilövöldözze az izzót. Mi lehet a probléma? Hát írtak is rá egy csomóan, végül is egy emberke úgy nagyjából behatárolta a problémának a lényegét, hogy feszültségszabályzóval lehetnek a problémák. Na most a tulajunk vett is egy feszültségszabályzót, ő saját kézzel fogta a kis 10-es csillagvillás kulcsát és kicserélte a feszültségszabályzóját a motorkerékpárnak, összerakta szépen, very happy, örült mindenki, és az első 2-3 méter megtétele után újra ezek a tünetek jelentkeztek, ugye, hogy kiverte elő, hátul, jobbra-balra, mindenütt az izzót. Hát, na, és utána, ugye végső elkeseredésében elhozta ide hozzánk az X Motorshoz, hogy csináljunk vele valamit. Most már mi el is kezdtük javítani, de ehhez a fórumozáshoz még annyit, hogy tehát madártávlatból nem lehet motorkerékpárt javítani, persze így nagy körökben meg lehet állapítani a baját, de aki ilyen ossza az észt, így motorszerelési szempontokból ott a fórumokon, az semennyivel sem okosabb annál, aki kérdezi a fórumon, hogy mi újság van. Tehát ő fekszik az ágyba, nyomogatja a távirányítót, és ő kitalál ilyen dolgokat, hogy mi lehet a baj, vagy állíts be a visszapillantó tükröt, nyomjál a hátsó kerékbe 2,5 bárt, és akkor nem fogja kilövöldözni az izzókat. Na most nem tudom, hogy ki fórumozik, ki nem fórumozik, hát nem tudom, engem biztos, hogy nem fogtok fönt látni, meg hasonló szakembereket sem, mint én, tehát nem fogjuk az észt osztani ott, mert teljesen fölösleges. Tehát egy szó, mint 100. A fórumokon is olyan emberek vannak, olyan tudásúak, mint ami kérdez érted. Tehát vak vezet világtalant kb. Mert, de mondjuk ennek a srácnak sikerült eltalálni, hogy nagyjából mi lehet a ok, vagyis hogy az okozat, az ok és okozat, mert valójában igen, tehát én is a multiméterbe kapaszkodva össze-vissza mértem minden szírszart, végül is rájöttem, hogy mind gombolyag vége mindig ez volt a szar, hiába, hogy új. Tehát ez is olyan, mint a Simpson alkatrész, hogy venni kell belőle 2-3, és akkor talán egy jó belőle. De nem ezzel van a probléma, lehet, hogy jó ez a feszültségszabályzó, azt még nem is néztem, de nem ehhez a motorhoz való. Az egy dolog, hogy a csatlakozója megegyezik, de nem ehhez a motorhoz való. Tehát ez a kínai, meg arról nem is beszélve, hogy ez már kínai után gyártott ócskavas, egy fos, ezzel, hogyha haragban vagy a szomszédoddal vásárolsz egy ilyet, maximum jó kupán vághatod, ez arra való, más a semmire. Ehhez az RY6-hoz, ehhez egy ilyen feszültségszabályzó kell, ami egy picivel komolyabb, mint ő. Ezt még hogyha jó is hiába rakott föl, ezt tönkre fog menni, ezt talán bírja, ameddig bírja, ezt már a kínai négyüteműeknél is használják, vagyis hogy ez a feszültségszabályzó négyüteműjé, és ehhez az RY6-hoz ilyen kell. Tehát más nem igazán jó. Hogyha az ember így cserébe meg akarja oldani, de mondjuk én bedugom a forrasztópákát, azt csinálok egy ilyen hozzávaló feszültségszabályzót, de ugye azt nem bírod megfizetni. Na, úgyhogy erről ennyit, úgyhogy ez a motorkerékpár is kész lesz, mert valószínűleg tartom, hogy 100% is az a baj, reméljük a kábelezésében nincsen semmi probléma, de miért is lenne, hiszen azért egy jó állapotú karbantartott motorkerékpárról beszélgetünk. Jó, hát ez már nem lesz kész a héten, mert ugye meg kell rendelni hozzá a feszültségszabályzót, ki tudja, hogy mikor jön meg, ugye, mert jön a hétvége, ugye van itt még 2 Simpson, meg hívtatok is még 2 Simpsonnal kapcsolatban, sorry, de egyelőre nem tudjuk megcsinálni. Bármikor el lehet hozni,
de egyelőre nem úgy vagy reggel hozod, este viszed, mert nincsen hozzá alkatrész. Elmúlt videómban mondtam, hogy miért, nem akarom önmagam ismételni. Jó, délután is megyünk egy Apriliáig, meg hívtak már valami 535-ös Virággióval kapcsolatban, ő is hétfőn érkezik, úgyhogy a héten van bőven munkánk, jövő héten is van munkánk, de tehát hozhattok bármikor motor, csak nem tudom mikor lesz kész. Jó, a jövő héten még van hétvége környékén üresedés, oda betolhattok valamit, hogyha gondoljátok. Jó, tehát bárkinek bármilyen gondja van a motorkerékpárjával, akkor szóljatok, vagy kézzel incsetek, és akkor az X Motorsnál javításra kerül a motorkerékpárotok.